Hát szervusztok, kedves emberkék, akik voltak olyan kedvesek, hogy eljöttek és megnézik ezt az ökörködést, ami ma ezen a borongós, szürke keddi napon lévő streame, már én sem tudom, hogy mit akartam kihozni ebből a mondatból. Szóval szevasztok, sziasztok, hello bandi bandita, igen, jól olvastam. Szóval folytatjuk Connornak a kalandjait. Valami felkelésszerűség rémlik, szóval valami olyasmi várható a mai streambe, meg még ki tudja mi. Ja, fene tudja, lehet, hogy még a végén be is fejezzük a sztorit, vagy mit tudom én. Úgyhogy ki tudja. Közben én már be vagyok lépve a játékba, úgyhogy játéknézet, egy kicsit helyezkedek, jó lesz így, tökéletes. Szóval mindjárt adunk a játékra egy kis hangot, igen. Már hangot hallotok, és most már elvileg képet is. Úgyhogy folytatjuk a sztorit akkor. Kicsit elrakom ezt a poharat arrébb, hogy nehogy leüssem innen. Szóval, hol hagytuk abba? Most ugye az a kérdés. Igen, ugye kinyírtuk azt a bácsit, aki meg akarta venni a hazánk... a hazánknak a földjét, vagy hát hogy mondjam, az Indián, ahol éltünk, ahol születtünk, azt a földet meg akarta venni, tehát azt az ürgét azt kinyírtuk, nagyon ügyesen. Bocsánat, hogyha itt fulákolok közben, de most valahogy ilyen köszörülhetnékem van. Fene tudja, még az is lehet, hogy beteg leszek. Csak nem. Igen. Na jó, azt mondja, hogy nézzük. Ugye most tulajdonképpen ez ilyen felkelésszerűség lesz, szerintem, de nem akarok hülyeséget mondani, úgyhogy mondja el a játék. Itt egy bácsi. Unless fired upon! But if they mean to have a war, let it begin here! Pitcairn. Disperse, you damn rebels! Lay down your arms and disperse! What the deuce are you doing? Hold your position! Cravens! Traitors! They are not coming back. You will have to make do with those who remain. Don't you lecture me on now. Return fire! Return fire! You need to get to Concord and warn the others. Show this to whoever leads there. Should be a man by the name of James Barrett. Go on now! Hát? Várjál, siess Concordba a levéllel, és írd otthoni. Oké. Van lovunk? Valahol? Ott egy ló. Vissza az egész. Vissza az egész. Hú, ott jönnek a britek. Vágta. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Tudom, hogy nincs sok időnk. Sietek, mint a szar. Szia, Simko, jó munkát! Nem áll annyira jól a felkelésünk egyébként.
Ami azt illeti, legalábbis én ezt veszem le a dologból. Na, futi, futi, futi. Közben a lovunk 50-szer kifullad. Megint kifulladt. De azért közeledünk Concordhoz. Mentsd meg a túszokat. Hol? Ah, szarom le. Megyünk tovább. Közben minden szarba elakadok. Már megszoktam. Köszönöm szépen, Simko. Na, itt vagyunk Concordba. Meghoztuk a levelet. You don't say. And why do you think I'm men up here? Go home, or you get yourself killed. I've enough to worry about without some green boy looking to play it hero. I can vouch for him. John Parker as well. Ezeknek mi bajuk van amúgy? Where's Revere? Velem. What? Fear not. That man's no stranger to sticky situations. He'll be fine. I'm sure of it. Your ladies finished gossiping? Parker seems to believe you're not completely useless, so I suppose there's a thing or two you might be able to help with. When the fighting starts, we'll need to hold those positions there. They're critical to the defense of Concord. Good boys. Not used to soldiering, they need some with the experience to direct them. That's something you can do. Mit gondol? You'd best be telling Az the igen. truth. Sok mindent mondtam. You have my word. Then I suppose all that's left to do. Wait. Igen, ugye most itt furcsa lehet, hogy egy picit előítéletesek velünk az emberek, viszont ha belegondoltok, akkor nem furcsa. Tehát a bőrszínünk miatt például, stb. Stb. No! Ensure my men hold those positions. If the Red Devils break through, we're finished. What would you have me do? Listen carefully. The Redcoats will form firing lines. Order the men to shoot just before the line is ready. Too soon and they'll miss their targets. Too late, and the enemy will open fire first. Understood. And if any of those bastards make it through, engage them. You must keep my men alive. Hello, Marker. Sortűzzel. Wait for my signal. És mikor kell lőni? Amikor jönnek a... Mondjuk most. Aha. Csak hogy egyetlen sortűzzel. Aha, aha. Vágom. Azt hiszem. Fire now. De merre kéne? Vagyis... most ide át kéne jönnöm? Aha, ja, értem már. Open fire. Igen. Ott jön még egy adag. Maradunk itt. Vagy nem tudom. Oké, töltöttek. Lőhetünk. Tök jó. Nem azonnal lőnek, hanem céloznak előtte. Wow, ők ilyet is tudnak. Azt a... Mehet. Tűz. Lőjenek már. Na azért. Ide át kéne jönnöm, mert itt baj lesz. No. Vagyis nem ide, hanem egy kicsit még arrébb, igen. Mehet a tűz. Igen, még 2 ilyen dolgot kéne csinálni, még maradunk itt. Csak megvárjuk, hogy megtöltsék a puskát. Mehet. Mehet is. Gyerünk, gyerünk, gyerünk.
Ez az. Remek. Fire now! Eljövünk. Wait for the signal. Open fire. Nem áll jól a szénánk, az a probléma. Open fire. Nagyon nem áll jól. Jó, nehézkesen tüzelnek ezek a bácsik itt. Szerintem ezt elbuktuk egyébként, csak akkor nem tudom, hogy mit kellene itt csinálni. Ja, mert... Vissza ide. Hold fire. Hold fire. Shoot. Na, lőjetek, jó? Igen, gondoltam. És hogyha nem sikerül megvédeni a... Mi ez? Ezt a barikádos cuccot, akkor bukó van. Szóval... Prepare yourselves. Vagy gyorsabban kéne mozogni ide-oda, vagy nem tudom. Open fire. Vagy lehet, hogy a sorrend volt rossz az előbb, mert ugye most meg ott jön a másik csapat ezekhez. Igen, ott. Mehet. Oké. És megnézzük a másik oldalt. Fire. Make ready. Ott jön egy adag. Oké, megyünk vissza. Középre. Látom, hogy középen jön egy csapat, így van. Oké, remek. Megyünk ide. Oké, remek. Megyünk ide át. Mehet. Igen. Másik csapathoz megyünk. Jobbra. Mehet. Gyerünk. Nagyon jó. Itt középen is jönnek. Mehet. Oké. Átmegyünk ide, mert itt sokan vannak. Mehet is. Ez a baj, itt sokan összegyűltek. Ez probléma. Olyan lassan céloznak ezek. Megyünk át a másik helyre. Igen, akkor megpróbálunk így gyorsabbak lenni esetleg. Vissza. Lehet, hogy ez lesz a kulcs, hogy gyorsabban ide-oda fogunk cikázni. Mondjuk ez logikus egyébként. Jó, megyünk vissza. Igen. Most középre. Nem áll. Pedig ennyi volt. Ennyi múlott. Na még egyszer.
Jó, megvan most már, hogy mi a taktik. Tehát össze-vissza gyorsan kell cikázgatni. Ez a lényeg. Igazából. Nem kell megvárni, amíg céloznak és tüzelnek, hanem... Mehet. És már futunk is át. Remek. Mehet a tűz. Oké. Okay. Ott jön egy csapat. Ez lehet, hogy elbaltázott dolog volt a részünkről. Nem baj. Megyünk tovább. Igen. Igen. Ide vissza most. Na gyerünk, gyerünk! Most jobbra megyünk. Open fire. Oké. Wait for my signal. Go. Ezt nem kellett volna. De végül is lehet, hogy jó lesz. De jó. Jó lesz. Oké. Make ready. Go. Hold fire. Make ready. Go. Hold fire. Fire now. Wait for my signal. Shoot. Jó. Prepare yourselves. Hold fire. Fire. Wait for the signal. Wait for the signal. Open fire. Hold fire. Make ready. Fire. Hold fire. Na, most meg milyen könnyen megvolt. We did it! They're turning tail! Ja, most fognak felbátorodni, hogy tudtak valami győzelmet aratni. Lehetséges? Talán. Nem tudom. Tehát valami sorkatona csapat ellen is tudtak győzedelmeskedni. Takes a true monster to do something like this. At least they're gone. I should have struck when I had the chance. Do you know where Pitcairn could have gone? Back into the withered bosom of the British, no doubt. So that he may regroup and plan his next atrocity. I need to find him. Every day I wait, more will suffer. Chin up, friend. Many who should have died today now live because of you. And what of them? We do the best we can with what we've got. It is not enough. It never is. Érdekes, érdekes.
Vajon most mi következik? Philadelphia. I beg they will accept my most cordial thanks for this distinguished testimony of their approbation. But lest some unlucky event should happen, unfavorable to my reputation, I beg it may be remembered by every gentleman in the room that I, this day, declare with utmost sincerity, I do not think myself equal to the command I am honored with. Truly, there is no man better suited to the task. Leave to assure the Congress that I as can no think of several. pecuniary consideration could have Charles tempted me Lee. to have accepted this arduous employment. At the Do I expense know of my you? domestic I would ease not and expect you happiness. to remember. I do Come, not Connor. wish to make There's someone any I want you to profit from meet. I will keep an exact account of my expenses. Sorry to pull you away Those like that, I but doubt not they the will last thing discharge, we need is and that the is two all of I you desire. coming to blows. Hát pedig az lett volna belőle. Now, Connor, allow me to introduce you to our newly appointed commander-in-chief, George Washington. Oda nézzetek. So you're the one who saved Sam and John at Lexington. It was the Patriots who did that. I merely lent support. As humble as he is brave. We could use more men like you. I'm sorry, but if you'll excuse me, I should attend to Charles over there. He looks none too happy about being passed over for command. It was good to meet you, Connor. Hogy kopog a Tell me cipője. you have news of Pitcairn. I'm told he's taken shelter in Boston, where he's guarded by 1,000 redcoats. The only way you're gonna get at him is if we draw him out. Lucky for you, we're launching an offensive against the city in order to do just that. Israel Putnam has been given command of our forces. Present this to him and he'll provide whatever aid you require. You'll find him at the encampment on Bunker Hill. You have my thanks. No need. It's the least I could do. Pitcairn's a dangerous man. The sooner we're rid of him, the better. I would say the same of Charles Lee. Now that's an altogether different beast. Let us leave it for another day. Best you head to Boston, Connor. Hát ja, ugye ez a Charles Lee, ez gyerekként találkoztunk vele ott az erdőben. Ez az édesapukánk brancsába tartozik ez az űrge egyébként. Legalábbis, hogyha remélem nem mondok hülyeséget, úgyhogy nyugodtan javítsatok ki, hogyha esetleg mégis. És most őszintén szóval nem tudom, hogy mi a szart csinálok. Össze-vissza futkorászok a házikóba. Holott fontos feladatunk lenne Bostonba. Ha jól értettem a párbeszédet. Úgyhogy nézzük. Pahusáng. Azt fogjuk használni. Erre vártam egész életemben, hogy azt használhassam. Na. És akkor... nézzétek meg. Na, ez viszont érdekes. Tehát ide, tehát ezen a területen még egyáltalán nem is jártunk, úgyhogy ez... Lovunk az van itt egyébként? Mert azért az jó lenne, ha lenne. Hát nem úgy néz ki. Nem úgy néz ki. Most arra mentem, hogy elutasít, nem? Akkor miért tölt a játék? Töltött a semmiért. Hát ez csodálatos. Gratulálok. Assassin's Creed, de hát akkor nincs más vissza. Nincs más hátra. Hát itt nem fogunk lemenni, az biztos. Esetleg reménykedtem benne, hogy víz van arra felé, alattunk, de nem. Hát, ez van. Úgyhogy gyalogosan fogunk arra elmenni. Kénytelenek vagyunk.
Amúgy itt már egész pofásan néz ki a játék maga. Nem rossz. Szerintem ez már egészen vállalható. Ez mi? Ez micsoda? Ez mi? Ja, egy nyúlpihentic. Jó van. Nem akarok vadászni, úgyhogy ezt felejtsd el. Itt is vannak nyuszik, de hát most... Mit álljak le itt nyulakkal szarakodni komolyan? Na itt lesz egy kilátópont. Ha nem tévedek, akkor ez a fal lesz az talán, vagy nem. Nem tudom. Mindjárt kiderül. Opa. Nem így akartam. Igen, na eddig oké. Igen. Igen. Aha. Érdekes. Érdekes. Nagyon érdekes. Közben egy GLS-es autó is megérkezett. Befutott az iskolához. Ha esetleg nem is mondtam az elején, ha esetleg hallotok beszűrődő gyerekzsivajt, akkor bocsi. Hát az van, hogy és ide se tud felmászni ez a barom. Amúgy érdekes. Aha. Állj. Ezekre nem tud felmászni ez a hülye amúgy. Azt látom, de... Aha, na persze. Csí, gyerekek. Igen. Ja, hogy ez lenne itt a szinkronizálási pont. Wow. Na, ilyen fán lévő magaslati pontot még nem csináltunk. Ez most így új tulajdonképpen. Nekem. És akkor itt le tudunk ugrani valahova amúgy, vagy nem? Hát, a válasz nem. Vagyis valamit láttam, amikor esett lefelé a karakter, szóval... Végül is jó helyre dobott vissza. Tökéletes. Mondhatjuk azt, hogy tökéletes. Szóval ezt a kilántási pontot csináltuk meg. Gyere le, Connor, légy szíves. Jó, köszönöm. Szóval ezt a kilátási pontot csináltuk meg, ez volt az a nagy fa, és ebbe kellett volna beleugrani. Így van. Hát igen. Hold and state your business. Nyugi. Nyugi. I'm looking for Israel Putnam. On whose orders? Samuel Adams. Follow me. Nagyon durva. Follow me! It's not Bunker Hill. Aye, it's Briggs. There's been some disagreement as to where we should encamp. Any news from Boston? The Tories aren't moving, and any time we try to press them, we lose a dozen men. I think Putnam and the others plan to assemble artillery on these hills. A good shelling might make the Redcoats rethink their strategy. And what of John Pitcairn? That bastard's the cagiest of the bunch. He's appeared time to taunt us or send regards by way of cannon fire. It's all right, though. He'll have what's coming to him soon enough.
Nyomkodom itt a space-t, hogy esetleg gyorsabban menjünk, de hát... Nem látom azt, hogy működik. Na. Az komoly. Az komoly. Kemény, kemény. General Putnam. What? I'm looking for Jonathan. I was told you would be able to help me find him. He's tucked away inside that city with no reason to leave. As long as that ship continues its assault, we'll never flush him out. But if the ship was silenced... Oh, that poor might be forced to get off his arse and come forward. I shall fly this flag to signal my success. And I shall speak fondly of you at your funeral. Na nézzük. Itt van egy olyan feladat, hogy menjek végig a háztetőkön, anélkül, hogy megsérülnék. Csak lehet, hogy nem itt. Ja, maradjunk mozgásban, igen, azt írja a játék. Nagyon jó lenne, hogyha fel tudna menni. Ezt a betyáros minden itt neki. Tjühű! Tjühű! Oké. A fenébe. Nem is láttam, hogy hova lőttek komolyan. Hát így hogy menjek végig sérülés nélkül. Jó, itt vagyunk igazából. Hogy is tudok lebukni a víz alá? Vagy nem tudok? Már nem is tudom, hogy tudok-e ilyet a játékban. Amúgy. Helyez bombát a hajó gyomrába. Mind a kettőbe. Az megint érdekes lesz. És ennél feljebb nem tud menni ez a Connor, hát... Menj már feljebb, na azért. Igen. Ja, ezen az oldalon nem lőnek az ágyúk, az jó. Az jó. Oké. Na, jöjjön ide valaki. Jöjjön ide valaki, hogy le tudjam itt rántani. Szokásos AC-s módszerrel. Á, itt jön egy tiszt. Az előbb tudom, hogy itt volt egy. Aha, csak az a baj, hogy most ő pont ránéz nekünk, ez így most pont. Jó, szuper.
Ez volt egy. De miért vettek észre engem? Jó, úgysem maradtunk volna észrevétlenek, szóval tök mindegy. Oké. Remek. Most pedig futi, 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 futi! Ez volt egy. Még van egy másik. Még van egy másik hajó. Ezt a heavy-t szerintem nem fogjuk tudni itt lehúzni. Nem. Várjál. Nem is értem, hogy miért dugja ki a fejét. Na, ez egy volt. De megint kidugja a fejét. És utána csodálkozik, hogyha lebukik. Fenébe. Rajta nem tudom ezt használni. Ő meg pont visszajön. Na jó, ha elmegy itt a heavy, akkor felmegyünk, aztán leszúrjuk hátulról a heavy-t, szerintem. Tökéletes. Ja. És akkor ezt is felrobbantjuk szépen. Futi, futi, futi! Nézzük, ahogy felrobban. Kifingott. Ez is. Ja, hogy mind a kettő árbócra fel kell mászni. Aha, értem. Mármint mind a két hajónak az árbócára fel kell mászni. Akkor azért volt két célpont. És nem is itt kéne felmászni, várjatok. Na, így. Így. Jó. Igen. Így lesz a jó. Na.
Ja, elég volt csak egy hajóra kitenni az zászlót, oké. Okay. Jó. Hát ez ilyen dupla X-es, vagy tripla X-es lett. Nem érdekel. Remélem titeket se annyira. Kövesd a hazafit. Követjük a hazafit. Hát, eléggé áldatlan állapotok uralkodnak itt a településem. Most ki beszél amúgy? Ja? We have discipline. We have order. And most importantly, we have passion. We believe. So maintain vigilance. Serve your ammo. Ensure a proper line of sight. And above all else, men, do not fire until you see the whites of their eyes. Ennyi. Theoden király beszéde jobban tetszett. I'll be damned. You did it. That was quite a speech. Lies all Nekem nem tetszett. Still, such words have carried us thus far. And what of Pitcairn? He's left Boston, as I said he would, and set up camp on Molten Hill. There's no good way to get at him. Not with that maelstrom brewing down below. I suppose you could circle around a bit, or wait for us to thin their ranks. Jézusom, mennyien vannak. Atyagatya. There is no time. I will have to chance a direct approach. That's twice today you proposed the impossible. I see no other choice. Not because you're mad as a March hare, son. El se tudtam olvasni. El se tudtam olvasni, olyan gyorsan pörgött a szöveg. Vágj át a harcmezőn, anélkül, hogy bajod esne. Hát ez nagyon kivitelezhetőnek hangzik amúgy. Tessék, ennyi voltam. Na még egyszer. Mi a szar? Azt se tudom, hogy kell gyógyítani már a játékban amúgy. Na most legugolunk. Na még egyszer. Már is sérültem. Az a baj, hogy nem igazán tudom, hogy... Várjatok egy picit. Tudok én egyáltalán gyógyítani? Ebbe a játékba? Mert eddig... Mert már nagyon régóta nem kellett gyógyítanom magamat, de... Térkép... Vagy megvárom, amíg visszatöltődik az életerőm?
Már ha visszatöltődik. Igen, most itt megint fedezékbe jutottunk, az igen, az valóban így van. Itt a következő fedezékünk. Igen. Nem lennénk messze, csak valahogy mégis messze vagyunk tőle. Na, legalább ide eljutottunk. Hát ez remek. Térség nem elérhető. Hát ez remek. Nagyon jó, hogy itt vagytok. Úgy hiányoltalak titeket, de tényleg. Most vagy mindegyiket kinyírom, vagy nem tudom, de... Mi a szar? Gyerekek, mi zajlik itt? Nem is látom, hogy mi történik. Aha, mindjárt megmordelünk, igen. Na, ennyi volt. Még egyszer meg kell csinálnunk ezt a dolgot. Hát igen, egy kicsit elkapkodom, de... Na. Nem is olyan kicsit kapkodom el, de... mindegy. Mondjuk, ja, ez lehet, hogy lehetett volna úgy is, hogy ne tűnjek annyira fel az embereknek. Aha, hát ez már bukó, mert... Igen. Jó, oké, ez így már haladás. Igen, tehát a levegőből jó lenne végezni vele, csak... tök jó lenne, ha rá tudnék látni jobban. Fentről, vagy akár honnan. Oké. Ja, tehát hogyha már egy is látsz, ha már csak egy meglát, akkor már... akkor már nem tudok fedezékbe menni. Viszont őt le tudnánk szedni hátulról. Igen. Nem áll. Oké. Most ezek is ide fognak rám jönni? Nagyon jó. Örülök nektek. Nagyon kis érzékenyek ezek. Mi a szar? Most ide jöttek, mindegyik ide jött. Az komoly. Nem jövünk ki, mert ezek itt össze-vissza mennek most. Ne! Na jó van. Csá!
Aha, azt hittem, hogy... Nem is tudok mit kezdeni vele amúgy. Na majd most. Ne őt! Ezt a barmot lőd, izény. Mindjárt megint megpusztulunk. És te szinkronizálva, nagyon jó. Jó. Ez remek. Meg vagyunk egy picikét akadva most az a helyzet. Igen. De mi a szar van már veled? És kész vagyunk? Tudom. Ajha. How dare you sneak up on me like that? Why don't you just go out there and just help this camp retreat? Don't ever do that again, you hear me? God damn it! General Putnam,
You live. The same cannot be said for Pitcairn. Well done, I suppose. But it matters little now. I'm ordering a full retreat. We have lost too many in exchange for too little. If the Tories want this hill so badly, let them have it. Boston is the true prize. Huh. We have a bigger problem. What do you mean? This can't be right. It says they plan to murder Washington. Aha. Ja. Ez várható volt egyébként. Megint tripla X-esek lettünk. Ez a menü. Nem tudtátok? Mi nálunk ez a menü. Itt nem a pöty, hanem a 3X a menü. Mi direkt erre megyünk rá. My enemy is tenacious. When money failed them, they took to force. But I have slain Johnson and Pitcairn both, ending their plots. George Washington now rallies the colonists and their march towards freedom begins in earnest. Little wonder, then, that the Templars now want him dead. They seek to reshape this land into something cold and ordered, something soulless. And he is an obstacle. I must save him, that his cause can flourish and my people remain safe. But the more I prod, the greater the chance I am discovered. The Templars believe their men lost the revolution. In their eyes, the assassins are gone and scattered, no longer a threat. But I fear they will soon discover the truth, and me along with it. I must tread carefully. Na, hazajöttünk. How fares the hunt, Connor? There is progress, but I worry it is not enough. You must strike where you need it most. What if you pursued Charles Lee and your father? What then of Paul Revere and the soldiers at Lexington? Soldiers? There were no soldiers in those towns, only men and women who were forced to defend themselves. Is this not why you fight? To protect your people? Your struggle is the colonists' struggle. In helping one, you help the other. Encouraging words from one who thought mine a fool's errand. Make no mistake, I still do. But I can't help but feel some pride in your success. And why should I give you any credit? Then don't. But first, return the robe and the blade and the darts and all of the years of training and knowledge I have bestowed upon you. Return these, and then your words may have some merit. Ok. Or you could just admit that you are wrong. Oh, child, please, you've killed 2 men. One more salesman than soldier. You're gonna have to try a lot harder than that to impress me. Is that so, old man? Or perhaps we should step outside. I will gladly demonstrate how easily I could trounce. Connor, this is Benjamin Talmadge. His father was one of us, no need for secrecy. I think he has something he wants to say. Achilles tells me you've uncovered a plot to murder the commander-in-chief. Yes, but I have only false starts and dead ends to show for it. Not anymore, my friend. Thomas Hickey's your man, and I aim to help you catch him. How? I'll explain on the way. You and I are going to New York. Szóval most meg New Yorkba megyünk. Az nem érdekel engem. Gyors utazunk. Így van. Arra nem, amerre kell. Kettes hírhedtségi szint az erdő közepén. Wow. Most meg már azt írja, hogy inkognitóba vagyok. Ő se tudja, hogy mit akar.
Mondjuk való igaz, hogy pont két térkép határ között voltam, úgyhogy ezt megbocsáthatjuk neki, talán. Na, erre lesz itt a következő főküldi. Így van. New York. Azt mondja, figyelem, maradj a környéken. Ja, aha, értem. Szállj lóra a folytatáshoz. És ezt eddig miért nem tudtad kiírni amúgy? Same as yours. Peace, stability. A land in which all might live side by side, free and equal. Why not join the Brotherhood then? My father was an assassin. Quite good at his job too, as I understand it. But I hope to have children someday. It's hard to live in two worlds at the same time. So I chose to live in one. I understand. I still contribute as I can. That's why we're here now. Étem. Itt egy malac. What can you tell me of Thomas Hickey? He has been running a counterfeiting ring in the city. Locate the source of his operation, and we can have him arrested. He cannot harm the commander if he is in prison. Do you know where he is? Not exactly, but I have an idea where we can begin the search. Szóval ez lenne itt New York. Az komoly. Keresztül megy a katonákon. És azok meg le se szarják. There are rumors of bad bills being circulated here. No doubt they come from Thomas. What are you up to? This isn't money. It's colored paper. You've cheated me for the last time. God! Ok. Kövesd a hamisítót. Itt van valami csilingelés. Van egy láda, közelben valahol. Muszáj követnünk. Oké. Aha, ott visszanéz. Itt se vagyok. Ez a kedvenc szövegem amúgy az AC közben. Itt se vagyok. Igen. Mondjuk követhetnénk egyébként háztetőn is. De igazából tök mindegy. Kutya meg lefeküdt előttem. Ajjajjaj! Jól van. Ez ma valahogy nem megy. Ma valahogy nem megy nekem.
És megpróbálkozok, hogy felmegyek a háztetőre. Na. Igen, igen, itt állt meg. Az előbb is. Ja igen, ugye a háztetőkön meg a... Igen. A háztetőn őrködő katonáktól kell tartanunk. Nyugi, nyugi. Itt vagyok. Hát. Ez fájt. Ez fájt, ez még nekem is fájt. Egy kicsit lemaradtunk. Aha. Jó. Igen. Aha, ott még észre is vettek ráadásul engem egy picit. Itt jön a hamisító. A kihallgatás az nem sikerült, de igazából csak másodlagos volt a feladat. Oké. Okay. Hoppá, hova megy az ott? A kútba. Aha. Ő is fél a katonáktól, ahogy látom. Ja, hát persze pénzhamisító, de hülye vagyok. Hát... De most oda le tudnánk ugrani, csak kérdés, hogy le kéne-e ugranunk egyáltalán. Vagy folytassuk inkább a háztetőkön. Hát ez az. Ugorj már át. Connor, komolyan. Néha olyan hülye vagy.
Jó. What's this? Az komoly. Might be. What's it to you? Huh. Ain't supposed to be none of your kind left. Suppose I'd best be rectifying that then. Get him! Kemény. Kemény, kemény. There's another one! Grab him! Ne, hagyjatok békén, én futok utána. Menj ki után. Megyünk ki után. Na? Még le is előzöm. Na gyere, gyere. Ugye azt mondja a küldetés, hogy menjek utána. És az azt jelenti, hogy nem szabad elkapnom. Legalábbis szerintem. Anyád! Persze. Légy szíves, mindenki jöjjön ide elém. Most nem kell amúgy elkapni? Vagy nem értem a dolgot annyira? Most akkor földre döntöm. De megint azt írta csak a játék, hogy menjek utána. Tehát nem azt írta, hogy kapjam el. You will do no more harm. You're a right fool meddling in affairs you know nothing about. Washington's the only thing keeping the Continental Army together. You kill him, you end all hope for freedom. Wrong, boyo. With him gone, they'll have no choice but to promote Lee, and then... You are both under arrest! Oh, well, we were just having a scrap, officer. Ain't nothing wrong with two men settling their differences the old-fashioned way. Can't we come to a... Quiet! What are the charges? Counterfeiting! I had nothing to do with that. Course not! Listen, there are more important things at stake here. This man is planning to... Gondoltam, hogy ez lesz. Megint tripla X-ünk lesz. Mi erre megyünk rá. Mondtam. Ez igen. Jó állapotban vagyunk. You missed me, sweetheart. What? Nothing to say? If you are here, then Washington is safe. True. Thing is, I believe I've just been pardoned. Thank you kindly for the rescue, gents. There can be no further mistakes, Thomas. Am I understood? What about the assassin? Yeah, he's here. They put him in a cell right next to mine. Guess we didn't get them all, eh? Deal with this, Charles. At once, sir. What are we gonna do? You're that boy from the Continental Congress. Adams's little lapdog. I think I have an idea. Yes. 2 birds with 1 stone. Do tell. All in good time. It's not like the assassin's going anywhere. For now, we should see about getting you better accommodations here. What are you on about? I thought I was getting out. I'm afraid you won't be leaving for a while, thanks to Benjamin Talmadge. He's been running his mouth, saying all sorts of things. You're being investigated for plotting to assassinate George Washington. What a bunch of bollocks. I thought you was gonna handle that. We'll discuss this elsewhere. Júj. Hogy néz? Hogy nézett ez a Charles? Igazán otthonos kis kuckó.
Hallgassuk ki a rabok beszélgetését. We should get in on it. Yeah? And what makes you think that? Caught him carving something in the yard. Slipped it in his pocket real quick when he saw me. Looked like a key. Probably just a shiv. Nah, Mason ain't a fighter. Always talking and tricking his way out of trouble. Weasel Weems, they call him. Sticky bastard. Come on, Finch. He's not so bad. Even told me some letters once. Gonna write a note to my lady. Ha! What for? You think that whore's out there pining for you? Saving herself for when you get out? Huh? No doubt she's already moved on to the next fella, and the fella after him. You shut your mouth before I shut it for you. Easy now. Was just a joke. Yeah? Well, it wasn't very funny. Hát ez nehéz küldetés volt, na. Sikeres hallgatózás. Most meg aludjunk. Azt mondja, aludjunk. Hát akkor aludjunk. Get up! Hogy kerültem a földre? Where are we going? Stay out of trouble or you'll wind up in the pit. A sétatérre. Anyádat. What are you looking at, half-breed? Anyádat. Anyádat. Most elé kerültem véletlenül, és most folyamatosan engem fog löködni? Ja, nem. Nem. You not understand English? Anyádat már. Do I need to knock some sense into that thick head of yours? Azt mondja ostoba, és ő bagol bele a lépcsőbe, meg mit tudom én. I should try and find this Weems fellow. If he intends to escape, perhaps he can help me. Gyerekek. Nem akarok. Ja jó, oké. Ez a Weems. Azt hittem már valami játékra ültem le ide. De nem. They say a lot of things. I do not have time for games. A shame, as I was hoping you might play one with me. Fine. Are you familiar with the rules? Ez micsoda ez? Ez balom? Vagy mi a szar ez? Én nagyon régen malmoztam, gyerekek, úgyhogy fogalmam nincs, hogy... Seeing as you already know mine, what's your name? Connor. Pleased to meet you, Connor. Hú, nem emlékszem már. Well played. So, what brings you to Bridewell? Hát igen. I have been falsely accused. Ez itt a probléma. Of course you have. You do not believe me? Why should I? You've the look of a brute. You misjudge. I'm an honest man. And yet, also a man imprisoned. Tell me how you found yourself in this place. It is a private matter. As is what you ask of me. Oké. Megy az adok-kapok. I was trying to prevent a murder. Oh! Anyone I know? George Washington. The others put you up to this, didn't they? Thought it might be fun to have another laugh at Mason's expense. Fools, a lot of them. To make light of something like this.
George Washington is brave beyond measure, loyal like a brother, peerless in character, and unshakable in his convictions. That man is our Jupiter Conservator, destined to lead us not just to freedom, but greatness. Anyone who says otherwise is either a simpleton or a traitor. Then you understand why I need to get out of here. If I don't help him, he is going to die. You're serious, aren't you? Nem. Very Vicceltem. well. But it's going to take some doing. See, everything hinges on the key I forged. But that loud Finch stole it. Took me 3 months to make the thing, too. You need to get it back, or we're not going anywhere. Consider it done. Szóval, egy kis zsebtolvajkodásra. Ösztönöz minket a bácsi. Hol van ez a Finch? Ott van a Finch. Igen. És ott hogy zsebeljem ki észrevétlenül? Hát mindenféleképpen úgy tudom kizsebelni észrevétlenül, hogyha közlekedik. És aközben. Szerintem. Ez mi a szart csinál? Táncikál itt. Ajjajjaj. Most elég közel vagyunk hozzá egyébként. Talán most sikerül kisebelni. Mondjuk most is ott van egyébként a lopás kitéve. Csak nem őt lopnám meg, hanem mást. Szuper. Ne! Na még egyszer akkor. Szia, Nikó, hello. Harry Potter az holnap lesz majd. Úgyhogy már annyira nem kell sokat várnod rá. Nem is ilyen volt a modellje az előbb, ennek a jó embernek. Halljátok? Ja Istenem, ja Istenem. Micsoda játék, ez kérem szépen. Itt az űrge. Na most akkor ki kell... Oké. Most vissza kellene mennünk a cellánkba. Szuper. This key is useless. Húha. Húha. What are you looking at? You in the market for husband? Ok. Most vissza kell mennünk ehhez a Wimshez, mert úgy tűnik, hogy a kulcs az nem jó. Amit elloptam attól a jó embertől.
Your key is useless. What do you mean? It did not fit the lock. It's not meant to. You forged a key that does not work. Well, that all depends on what you mean by work. It'll get us out of here. Just not the way you expected. Huh. Then how? You're going to use it to get the real key off the warden. You have to swap yours for his. Why not just have me take the real key? Why all this extra work? He might notice if it went missing. This way, he'll be none the wiser. And when he tries to use it? He won't. That's why we're targeting him. How do I reach the warden? Yes. This next part, you may not like. Oh, as if I've liked the others. Out with it. You need to pick a fight. What? Pick a fight, and they'll throw you in the pit. And how in the world does this help us? The warden oversees the pit. Getting sent there is the only way to reach him. Huh. I'll give you credit. You've given this plan to risk my life a great deal of thought. Take down as many as you can. 1 or 2 will only serve to entertain the guards. You need to make them angry. We all have our part to play. Try not to die. Jó, hát akkor verekedjünk, tessék. Na, szétvertük a börtönt tulajdonképpen. Fancy yourself a troublemaker, eh? Some time in the pits to cool your blood. A verembe. Zsebelt ki a felügyelőt. Dirty wretches. You're not but swine, suckling at the teats of civilization. Thieves and scoundrels all. And do you acknowledge this? Do you repent and beg forgiveness? No. You... Az a baj, hogy ha vége lesz a scriptnek, akkor lehet, hogy itt lesz az ember. Akkor nem. Need to take care not to raise the alarm. Nehogy észrevegyenek. Akkor arra megyünk, amerre ő megy. Először. Oké. És ha erre megyek, erre mi van itt? Jó. Jó. Itt jónak tűnik a helyzet, így már. Jó. You'll find Hickey through that door. It's where they keep the important prisoners. Nicer rooms, more space, those sorts of things. Aha. It seems even in prison, who you know makes all the difference. Thank you, Mason, for everything. I will find a way to repay the favor when my work here is finished.
Aha. Nem áll. Jó, tehát akkor itt még itt is él az, hogy ne vegyenek észre. Jó, nem baj. Nemrég mentett a játék, úgyhogy... És azt nem tudom, hogyha ő visszafordul... Aha. Ja, itt a cellákba be tudunk menni szépen. Aha, ott van szembe velem egy őr. Ott is van egy nyitott cella. Szóval abba a cellába fogunk oda be szaladni. Rancba. Most ő ide fog jönni. És akkor tudja, hogy le fogunk bukni. Szerintem. Ja. Tehát akkor... Jó. Szóval akkor muszáj ugye ügyeskednünk. Ez a lényeg. Nagyon kellemes hangok vannak itt amúgy a börtönben, nem? Oké. Okay. Jó, akkor most vagyunk ott, ahol... Igen, és ő most pont arra néz, tehát amerre én futnék. Úgyhogy ez azért nem jó. A francba! Ez megint nem lesz így jó. Oké. Okay. Valamit sikerült elkövetnem. Ami nem biztos, hogy rossz. Most, ha jól rémlik az időzítés, akkor... Igen, tehát az ott most megy oda. Ahhoz a cellához. Ja, az idő az nem jött össze. Jaj. Jaj, jaj, jaj. Jaj. Ha ő elindul... Akkor most futunk át ide. Nem áll. Ne. Hát. Értem már, tehát akkor hát ezt elbuktuk ezt a dolgot, de tulajdonképpen amit kellett, azt megcsináltuk. Ja.
Not who you was expecting, am I right? What have we here? I thought we'd finished off your kind. You would like that, wouldn't you? To rid the world of all who do not share your views. Guilty as charged. Your meddling in the revolution has caused us no small measure of grief. It cannot continue. Our work is too important. But what would you know beyond all the lies Achilles feeds you and the tales you tell yourself? I know that the people wish to be free, and that men like Washington fight to make it so. Please, the man is weak. He stumbles and stammers through each engagement, making it all up as he goes along. His pedigree is pathetic, his military record even more so. I could go on and on, but we'd be here for days, so manifold are his faults, so deficient are his merits. He must be dealt with. You as well. I will abide no more flies in the ointment. Here's how it's gonna work. First we bind you and bring you to your cell. Then tomorrow, you go before the court, accused of plotting to kill good old Georgie. Maybe we could pin the murder of the warden on you too. You did kill him after all. And who wouldn't take the word of Charlie over here? Once that's all squared away, well then. Anyádat. All those years ago, the child in the forest was you. Igen. I said I would find you. And so you have. But not quite as you had expected, am I right? You know, all of this might have been avoided had you only done what I asked. Nem mutassátok már ilyen közelről az arcát, elég ronda. Hát nem tartottam sokáig neki, ez elég gyenge immunrendszerem van. Mint mondtam, mi a piros X-ekre megyünk. Up! Up with you! I said get up! És akkor most bíróság elé állítanak? Walk! Bye now! Anyádat, neked is. Aha. Az komoly. Hát elég hányattatott sorsunk van, ami azt illeti. Az komoly. Hello, Connor. Didn't think I'd miss your going away party, did ya? I hear Washington himself is going to be in attendance. Hope nothing bad happens to him. You said there'd be a trial. Oh, no trial for traitors, I'm afraid. Lee and Haytham sorted that. It's straight to the gallows for you. I will not die today. The same cannot be said for you. That's enough! Keep moving! Jézusom, ezt mind meg kellene tennem? Hát itt nem lesz tárgyalás, ahogy nézem, itt takasztás lesz.
Várjunk egy picit. Láttam valamit. Mi a szar? Jézusom! You are not alone. Only give a cry when you need us. Forget about me. You need to stop Hickey. He's... Up you go. Don't want to be late now, do we? You just had to be an hero, didn't you? You and Georgie both. Now you see what it gets you. A pine box and little else. Szerintem itt vannak az assassin haverkáim, elvileg. Brothers, sisters, fellow patriots. Several days ago we learned of a scheme so vile, so dastardly, that even repeating it now disturbs my being. The man before you plotted to murder our much beloved general. Indeed. Igen. Ott nyírják ki a katona bácsikat. And he himself offers no defense, shows no remorse. And though we have begged and pleaded with him to share what he knows, he maintains a deadly silence. If the man will not explain himself, if he will not confess and atone, what other option do we have but this? He sought to send us into the arms of the enemy. And thus we are compelled by justice to send him from this world. May God have mercy on your soul. Need to stop, Hickey. Go! Az a baj, hogy nem láttunk semmit. Tehát, hogy menekültem meg, stb. És már fut is a gyáva féreg. Oda nézz. Mi is futunk utána. És miért vagyunk miért van ilyen lassított felvételünk amúgy? Most én haltam meg, vagy ő? Azt hiszem ő. Jó. Damn it. I thought I'd at least live to see another day. Shame. I want answers. Why did Johnson try and buy my people's land? Why was Pitcairn targeting Adams and Hancock? What purpose would Washington's murder have served? Why does your order support the British? How should I know? The Templars, Lee, the big man, Haytham, they has the money. They has the power. That's the reason I threw in with them. That's the only reason. Sure, they have some sort of vision for the future too. I didn't give a damn about any of that. They can sing their songs about mankind and its troubles. They can make their plans and spring their traps. Don't bother me none. They paid me, so I said yes. Didn't bother to ask who, or how, or why. Didn't care. You chose to side with men who would rob us of our humanity simply because it was more profitable? What else is there? I'm not some blind fool who give up all I've got on principle. What is principle anyway? Can you bring it to the bank? Don't look at me like that. We're different, you and I. You're just some blind fool who's always chasing butterflies. Whereas I'm the type of guy who likes to have a beer in one hand and a tea in the other. Thing is, boy, I can have what I seek. Had it even. Your hands will always be empty. Na, le se kell csukni a szemét. At ease, man! At ease! I
I said, lower your goddamn guns! This man's a hero! Oh, the general can be so stubborn sometimes. Piffle, he said, when we warned him something like this would happen. Piffle! Stop. He wanted to kill the commander. Nearly killed you as well. He was a scoundrel. Pont akartam is mondani, hogy egy... You're nothing if not consistent. Where is Washington? I need to speak with him. Bundled off as soon as your execution went sideways. Hogy szaralak. Likely on his way back to Philadelphia by now. And so am I. Something wrong? He is still in danger. Hickey did not act alone. Igen. Így van. Na. Ezúttal tudtunk gyűjteni egy pöttyöt. 2x helyett. Mi a szösz? Na. Is that a compliment? Now, don't misconstrue. I'm sure the whole endeavor will end tragically. But to have come this far, well, it's more than I ever expected. The people yearn for freedom but fear to grab hold of it. That fear is gone now. Thanks to you? No. Hát, hogy kinek az érdeme, az együtt, mindenkinek az érdeme. I do what is right. No more, no less. You cannot tell him. I have to. Otherwise, he will never be safe. He is safer not knowing. By planting the seeds of doubt, you threaten to topple his entire endeavor. If Washington is paralyzed, Charles Lee will strike. You'll cause the very thing you aim to prevent. Hunt the Templars, as is your duty. But do not drag these men into it. Nem mond hülyeséget az öreg ember, a bácsi. Yes, we must indeed all hang together. Benjamin or most Franklin. assuredly, we shall all hang separately. You are once more our savior. I must speak with the commander. He's gone to try and hold New York. The British intend to take it. I fear we'll need to recall our men from Quebec as well. It's one thing to declare our independence. Now, my friend, we must make it so. Azért haladnak itt a szekvenciák. Vajon mennyi szekvencia van ebben a részben? Ha tippelni kéne, akkor 10-re tippelnék egyébként. Everything all right? Sean has located a second power source. I've asked Rebecca to charter a flight for us. Where to? Brazil. Brazília. Ezt nem tudom, miért úgy mondtam, hogy Brazília. Halljátok ezt a hangot? Ismerős lehet ez a metró hang. Hű, de rondák a textúrák. Azt a betyár mindenit. Nem semmi. You there, Rebecca? Bad reception. Can you hear me? Well, glad to see that's working. Guess I'll try you back when I'm topside. Hát az biztos. Metróállomáson. Most merre kéne mennem amúgy? Hívja a biztonságiakat. Miért? You copy now? Loud and clear. Okay. What's the plan? According to our intel, the power source is being
worn as a bracelet by some tycoon's trophy wife. We're working on pinpointing her location, but she's most likely inside a VIP booth on the stadium's upper level. I'll update you when I know more. Now to find a ticket. We don't have time to play nice. Steal someone else's. Bit of a dick move, don't you think? Well, I guess you could try and sneak past security instead. Aha, tehát akkor vagy lopok egy jegyet, vagy megpróbálok elmenni a biztonságiak mellett. That doesn't look like normal security. Because it isn't. Those are Abstergo agents. Aha. Probably here too. You need to Az Abstergónak a... Az emberei ezek itt. Azt látom. Jó reggelt, Gera, szevasz! Szügyi Szilárd, hello, hello. Hát... ilyet nem szoktam teljesíteni. Úgy kellene, hogy nem keltek feltűnést amúgy. Basszus. Jó. Oké. Ez most így rendben van. Nyilván arra kéne tovább mennem. Basszus. Fene vigyel. Jó. Meg mi volt az a kiírás, hogy játékos lelepleződött amúgy? Most mit kéne itt csinálnom? Nem tudom. Aha, jó, tehát akkor csak annyi, hogy újra kezdjük ezt a részét a dolognak. Igen, na most ide megyünk. Így. És már is kicseleztünk egy átkelést. Itt a dolgokon. Nyugi, nyugi. Basszus. Azt a... Nyugi, nyugi. Most mit kell csinálni? Várjatok. Nem tudom. Basszus. Ez... Nem figyeltem, hogy hova kéne menni. A menü mit ír? Semmit. Nagyon jó. Oké. Tem certeza? Pense bem. É importante. Beolvadok én a tömegben.
Seriously, what is the deal with stadiums and piss troughs? It's disgusting. And who thought they were a good idea? Troughs are time and cost efficient. I don't even see a stall in here. What if I have to take a dump? Yeah, please just mute the microphone if you do. Most mentett a játék, és ez mindenféleképpen jó. Watch your back, they're on you. Shit! Another checkpoint. You're gonna have to find another way around. Security's too tight here. Aha. Como assim? Trabalho aqui há 15 anos e nunca vi nada como isso. Quem vocês pensam que são? Sugiro abaixar o tom de voz. Jó. Ah, está bem. Faz a porcaria da verificação. Kutyák is vannak itt, kérem. Olha, aconteceu, só isso. A gente não queria que acontecesse. Aha. Aconteceu. Sinto muito. Sente muito? Ela é minha irmã, cara! A porra da minha irmãzinha! Oké. Na, menjél be. Úgy, úgy. Pronto, tá aí, tá dito. Ezek mit rugdalóznak amúgy? Other side? Ott van egy biztonsági bácsi. Azt látom. El kell rejtőznünk ide a tömegben valahova, mert ő vissza fogod fordulni a folyosó végén. De lehet, hogy így is ki fog szúrni egyébként. Már azt vettem észre, hogy csak akkor szúrnak ki, hogyha az arcomat látják. Úgyhogy ez így jónak tűnik. Na. Oké. Aha. Értem. Azt hiszem. Oké. Egy mentést kérnék szépen. Micsoda bár van itt. Itt nincsenek ilyen katona bácsik? Absztergós bácsik? Nincs. Ez nem rossz. Hűha, mi a szar van itt? Hűha, mi zajlik itt? Itt van megint ez a barom. Igen, futni kell. Hagyjál békén. I fucked up, Warren. I fucked up. Anyád. De most... Mit kellene vele csinálni amúgy? Kemény ez a Desmond, amúgy. Anyádat.
És most? Aha. De merre? Merre? A fenébe. Gondolom, hogy a metróra kéne fel... Vagy lejutni. Nem tudom. Ha, gondoltam. Gondoltam. És most? Ja, most visszajöttünk ide a főhadiszállásunkra. We can get back to Connor whenever you're ready, Desmond. Unless you want to plug in the power source first. Up to you. Hát akkor előbb az áramforrást aktiválnám előbb, ami azt illeti. Szerintem. És az áramforrás aktiválás az szerintem itt tudna megtörténni. Itt. Vagy nem. Vagy akkor ennél az űrgénél. Unbelievable. What's up? Your politicians are constantly referencing the founding fathers and insisting they must have been in support of one thing or another. I have never seen such a blatant disregard for history. That's just typical political propaganda. It's also dishonest and delusional. How can anyone claim to know what these people wanted based off scraps of paper and wishful thinking? They're looking for intent. What these men envision for our country and its future. Idealistic and unlikely. I don't think most of your presidents and senators and judges care what the founders thought. They just want to know how they can bend old words to achieve modern goals. Who cares if they were deists or theists or wanted a central bank? Why do people need the validation? What should matter is what you, as an individual, believe and why you believe it. What, are we so insecure that we have to find 18th century letters to validate our beliefs? Oh, look, Mum, a dead man agreed with me. Maybe. If you transpose the letters in his shopping list, you can... Ennek az agyára ment valami amúgy? Jesus, Sean. It's a cynical way to look at it. Azt mondom. Hát jó. A faterral mi a helyzet itt? I can't believe it's taken me so long to ask, but how's Mom? She's not... No. Your mother is fine. We decided it was safer if we split up for this job. Always assuming the worst. For good reason. Can I at least say hi to her? I'm sorry, it's too risky. Maybe when we're done. Right. When we're done. Hova megyünk? Én itt az előző alkalommal már jártam errefelé, amúgy. Okosan. Itt is van egy lépcső. Ja, hát ezt a területet itt már felderítettük tulajdonképpen. Az egyik előző stream alkalmával, akkor ennek meg úgy tűnik, hogy kilométer hiánya van, mert fel alá járkál itt a lépcsőn. És veled mi a helyzet? So, what's the latest? Learn anything interesting while you were exploring? They were working on some weird stuff towards the end. Trying to engineer new bodies and store their minds inside computers. Failure after failure. It must have been hard for them. I worry about it too. I mean, they say there's something in here that'll help us, but what is it? Why is it locked up if it's exactly what we need? I don't know. Maybe it's dangerous. Maybe they wanted to make sure only you could reach it. That's the other question. What makes me so special? I guess we'll know once we open the door.
És vajon sikerül kinyitnunk az ajtót? Nem tudom. Na, menjünk vissza az Animusba. Look at that. I found a third power source. Already? It popped up in an earlier search, but I've only just managed to confirm it. Where? There's a museum in Cairo with one on Cairo? display. I guess Connor will have to wait. No, you stay. We need to find that key, and time is running out. I'll make the trip. What about Cross? Everything's going to be fine. I'll be back soon. Hát? Ready when you are, Desmond. Akkor hajrá. Winter approaches. The air is still and sharp with grim expectation. The others sense it too and go about their work with uncommon urgency. I would like to help them, but more pressing matters now demand my attention. The Templars have targeted George Washington directly, and will not rest until he is dead. I had hoped to shield him from this knowledge, but Thomas Hickey ended any hope I had of staying silent. And so I have resolved to share everything I know, of the Templars and their plots, of who I really am. Achilles finds fault in this, and we argue every day, but there is simply too much now at stake to maintain restraint. Don't do this, Connor! Then what would you propose we do? Sit and watch while the Templars take control? We are sworn to stop them, or have you forgotten? Assassins are meant to be quiet, precise. We do not go announcing conspiracies from the rooftops to all who pass by. Who are you to lecture anyone? You locked yourself away in this crumbling heap and gave up on the Brotherhood entirely. Since the day I arrived, you've done nothing but discourage me. And on the rare occasions you've chosen to help, you've done so little, you may as well have done nothing at all. How dare you! Then tell me, on whose watch did the Brotherhood falter? Whose inaction allowed the Templar Order to grow so large that it now controls an entire nation? If I sought to dissuade you, it was because you knew nothing. If I was reluctant to contribute, it was because you were naive. 1,000 times you would have died and taken God knows how many with you. Let me tell you something, Connor. Life is not a fairy tale, and there are no happy endings. No. Not when men like you are left in charge. Ay, ay, ay. In your haste to save the world, boy, take care you don't destroy it. Ha! Hát? Na, várjunk. Aha, tehát akkor ide kéne jönnünk most. Jó. Hú, az aztán jó messzi van. Nincs közelebb valami gyors utazási pont esetleg? Vagy valami? Hát nem nagyon. Jó. Akkor nincs mese, oda kell lovagolnunk. Ez a nagy helyzet. Még mindig jól áll a játéknak a tél. Azt kell mondjam. Azt nem tudom, hogy ugye nem akarok bemenni itt annyira a hóba. Most itt a farkasok üldözőbe vettek elméletileg, de annyira nem úgy néz ki, mintha üldözőbe vettek volna.
Izét hallok, hiúzt, kutya, macska. Velociraptor hangot is hallottam. Minden szar van itt, kérem. Na, akkor most már legalább tudom, hogy lóval a nagy hóba is egész jól lehet közlekedni. Elvileg. Nem erre. Erre, igen. És akkor nincs mese, körbe kell menni. Így. Igen. Ők bántanak engem? Nem. De? Nem. Jó. Oké. Na, most már azért lassacskán közeledünk. Na végre. Hát jó sokáig tartott azért ide jönni. Ide nyargalni. Commander. Connor. Any word on Lee? Not yet. My apologies. I've been distracted. Supply caravans meant for the camp have gone missing. I suspect treachery. Huh. A traitor named Benjamin Church, recently released from prison, has vanished as well. The two events are surely related. What was his crime? He was caught sending letters to the Loyalists, detailing our troop strength. He claimed it was a scare tactic, that we might avoid war. A poor lie. I will find Church for you. Why? What reason have you to help? Does it matter? As you wish. We've received reports of trouble along the southern road. Might be he's responsible. I suggest you begin your search there. Oké, főnök. Értettem. Ló, amivel idejöttem, az rendelkezésre áll még esetleg? Vagy nem? De van itt ló, jó van. Szuper. Na. Na, mekkorát ugrott. Azt hittem, nincs beleprogramozva ez a játékba, de bele van, ezek szerint. De miért van
Egyes hírhedtségem. Mitől lett ilyen hírhedtségem? Nem értem. Ezeket a hírhedtséges dolgokat ebbe a játékba annyira. Tekintettel arra, hogy nem csináltam amúgy semmit. Na most már inkognitóba vagyok. Nem értem miért. Tehát, hogy mitől függ ez, hogy... Azt a mindenit, a paci nem tud felmenni ilyen emelkedőn. Hát még bringával is felmegyek. Nemhogy gyalog. De szar. Most megint egyes hírhedtségű vagyok. Most itt vagyok a templomba, igen. És most? Hát te meg ki a szar vagy. Itt a fater. Itt a faterunk. Father. Connor. Any last words? Wait. A poor choice. Come to check up on Church? Make sure he'd stolen enough for your British brothers? Benjamin Church is no brother of mine. No more than the Redcoats or their idiot king. Oh, I expected naivete, but this... The Templars do not fight for the crown. We seek the same as you, boy. Freedom, justice, independence. But... But what? Johnson, Pitcairn, Hickey. They sought to steal land, to sack towns, to murder George Washington. Johnson sought to own the land, that we might keep it safe. Pitcairn aimed to encourage diplomacy, which you cocked up thoroughly enough to start a goddamn war. And Hickey? George Washington is a wretched leader. He's lost nearly every battle in which he's taken part. The man's racked with uncertainty and insecurity. Only look at Valley Forge to know my words are true. We're all better off without him. Look, much as I'd love to spar with you, Benjamin Church's mouth is as big as his ego. You clearly want the supplies he's stolen. I want him punished. Our interests are aligned. What do you propose? A truce. Perhaps some time together might do us good. You are my son, after all, and might still be saved from your ignorance. I can kill you now, if you prefer. Excellent. Shall we be off? Do you even know where Benjamin Church has gone? I'm afraid not. I'd hoped to ambush him when he or one of his men returned here. It seems I'm too late. They've come and cleared the place out. Huh. I may be able to track him. Nem is gondoltam, hogy tulajdonképpen most szövetkeztünk a faterral. Tehát... nem is gondoltam, hogy lesz ilyen rész a játékban. Azt hittem, hogy csak simán majd kinyírjuk a fatert, aztán minden happy lesz. De nem. Nem. Nézd meg, a fa miatt nem tudok tovább menni. Fater is tud jönni utánam. Aha, ott van egy elemzendő nyom. Ugye ezek nem vesznek engem észre. Jó. Ott is van egy nyom egyébként. Hova lett a... Basszus. Erről nem volt szó. Ajajajaj. Csak pörgetem a kezembe azt a szart. Na. Jól van. Szóval itt egy nyom.
snow has obscured the tracks, but enough remains that we can still follow. Hát ez meg kit? Just my luck. Going to freeze to death if I don't get this fixed. Are you Ben Church's man? Hogy elszaladt? Well played. El kell kapni a kocsist. Mindjárt utolérjük. Mindjárt. Meg lesz. Ez az. Ja. It was not wise to run. What do you want? Where is Benjamin Church? I don't know. We was riding for a camp just north of here. Is where we normally unload the Milyen hangja van, te jó ég? Maybe you'll find him there. Enough of that. You did not have to kill him. Let's not waste time with all this pointless banter. Go catch up with the rest of Church's men. Infiltrate that camp of theirs and see what you can discover. And what about you? Never you mind. Just do as I ask. Ha. Most már akkor teljesen a fater utasításait követjük? Hát, nem tudom, mi lesz ebből, gyerekek. Azt mondja, hogy ne rejtőzzek. Aha. És ki kell hallgatnom őket. És elindult a szekér. Jó. Gyerünk, mert kifutunk itt a izéból. Ajjaj. Most mi van? Öld meg a tábor őreit észrevétlenül. Oké. És hogy kerültem a szekérbe? Amúgy. Tehát ez a játék elegánsan elvette tőlem, hogy láthassam. Kövesd a hajtót most meg. Ja, hát eddig is kellett követnem. De hol a hajtó? Vagy melyik a hajtó? Pá. Ja, ez itt civil volt, bocsánat. Oké. Oké. Eddig jó. Business to be sure or not sure. I just do as Church asks. If you're so concerned, take it up with him. Jó. Eddig meg vagyunk. Hiding in New York the last I heard, trying to keep a low profile. What on account of him not wanting to go back to jail and all. All right, I'm in. Look what we found. He was creeping around the camp. Táborba ügyelgett, felettébb gyanúsan. Ez komoly. És a szöveg. Something special.
Isn't that right, Haytham? Church told me all about you. Then you should know better than this. You're not really in a position to be making threats, are ya? Not yet. És most? Aha, Jézusom, mennyien vannak ezek, te? Can't handle a couple of mercenaries, then we've really no business working together. Unbelievable. Öld meg az összes zsoldost. Anyád! Az komoly. Hogy idéztem elő, azt nem tudom, de jól nézett ki. Az komoly. 1, 2, 3. Oda nézzetek! Sikerült 3 bogyót összeszerezni, szóval tulajdonképpen 100%-os a szinkronizáció. Mosómedvefajt fedeztem fel. Hát ez csodálatos, gyerekek. Ez... Jó, hova kéne most menni? Még szerencse, hogy van itt gyors utazási pontunk. Tökéletes. Jó. Akkor futi-futi. És akkor a fő küldi. Mindig csak a fő küldi. Ebbe a részben mindig csak a fő küldi. Ajha, 1 hónappal később. Ez itt mi? Nem tudom, de nem is érdekel. Nem érdekel. Megyünk tovább. Várjunk egy picit, ez most melyik... Mi a fene? Itt még nem is nagyon voltam. Gyerekek. Vagy voltam itt? De nem, úgy tűnik, hogy voltam itt. Na jó. Gyors utazás. Itt van egy... szinkronizálási pontocska. Úgyhogy erre mi felmegyünk. Illetve aktiváljuk, vagy hogy mondjam. Minden streambe volt eddig is, úgyhogy ebből sem maradhat ki. Így. Na. Remek. És itt van egy láda is, amúgy. Egy egész értékesnek tűnő láda is. Jó. Akkor futi-futi.
Nem érdekel a vezér, ne haragudj, játék. Én most a sztorira megyek 1000-rel, 1500-zal. Oké, megjöttünk, ahova kellett jönnünk. Apa és fia. Tudja, hogy a háztetőről fog leugrani? Nem. Evening, Connor. Nem. I see you made it here in one piece. Recovered from your beating, then? Benjamin Church is holed up on an abandoned brewery on the waterfront. We should be done with this by sunrise. Good. I would like to have those supplies returned as soon as possible. Of course. I wouldn't want to keep you from your lost cause. Come along, then. Follow me. Érdekes. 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 Érdekes a szituáció. De nem rossz. Nem rossz. Tell me something. Hmm? You could have killed me when we first met. What stayed your hand? Curiosity. Any other questions? What is it the Templars truly seek? Order. Purpose. Direction. No more than that. It's your lot that means to confound with this nonsense talk of freedom. Time was. The assassins professed a far more sensible goal. That of peace. Freedom is peace. Oh no. It's an invitation to chaos. Only look at this little revolution your friends have started. I have stood before the Continental Congress and listened to them stamp and shout. All in the name of liberty. But it is just noise. And this is why you favor Lee? He understands the needs of this would-be nation far better than the jobberknolls who profess to represent it. It seems your tongue has tasted sour grapes. The people have made their choice, and it was Washington. The people chose nothing. It was done by a group of privileged cowards seeking only to enrich themselves. They convened in private and made a decision that would benefit them. Oh, they might have dressed it up with pretty words, but that does not make it true. The only difference, Connor, the only difference between myself and those you aid is that I do not feign affection. Hoppá. Bocs, fater. Hold a moment. Church, you clever bastard. What is it? I was hoping I could wave you past the guards, but he's replaced most of them with men I don't know. Well, I should be able to pass without arousing suspicion, but you... No.
We do this together or not at all. Then what do you propose? I will find a guard who is off duty and take his uniform. Very well. I will wait here then. Of course you will. Oh, I'm sorry. Would you like me to come along and hold your hand, perhaps? Provide kind words of encouragement? Megint bugos a játék. Ez mit csinált itt amúgy az előbb? Ja, kerüld a feltűnést. Ja, nem is erre kéne mennem. Ja, ott van. Jó. Nem tudom, mennyire gyanúsak. Vagy hogy mennyire gyanakvók az őrök. Itt. De úgy látom, hogy nem annyira. És őt kellene kinyírnunk, igaz? Igen. Aha. Hát igen, csak ott... Na jó. A fenébe. Jó, én megpróbáltam. Oké. Ja. Remek. Felvettük a fickó ruháját. Kicsit kicsi. That should suffice. Follow me. Okay. Okay, fater. Hold, strangers. You tread on private property. What business have you here? The father of understanding guides us. You I recognize, not the savage. Vadembert, nem. He is my son. Tasted of the forest fruits, did you? Off you go then. Ezek az apa-fia küldetések nem rosszak. Ezek tetszenek. Amúgy. It's locked. Give me a moment. Must be strange for you, discovering my existence as you have. I'm actually curious to know what your mother might have said about me. Always wondered what life might have been like had she and I stayed together. How is she, by the way? Dead. Cut. Murdered. What? I'm sorry to hear that. Oh, you're sorry. I found my mother burning alive. I'll never forget her face as she sent me away. Charles Lee is responsible for her death by your order. And you're sorry. It's impossible. I gave no such order. I spoke the opposite, in fact. I told them to give up the search for the precursor site. We were to focus on more practical pursuits. It is done. And I'm all out of forgiveness. Na tessék. Benjamin Church, you stand accused of betraying the Templar Order and abandoning our principles in pursuit of personal Ez valami gain. csapda lesz szerintem. In consideration of your crime, I hereby sentence you to death. Mondtam. You're too late. Church and the cargo are long gone. And I'm afraid you won't be in any condition to follow.
We've chosen to stand with the victor. It's Britain who will win this war. You always did prefer principles of profit. Perhaps that's why your little kingdom started to crumble. Jézusom, mi van itt? It was a nice dream you had, but a dream is all it ever was. Look at the half-breed fight, like some feral dog. Best we put him down, boys. Those two! Get them! Ezek meg lőni fognak itt. Don't let them escape! Get it! The Indian too! Take him down! That one! And he's half-breed! Surround them! Meg is vagyunk. Where is Church? I'll tell you. Anything you want. Only promise that you'll let me live. You have my word. He left yesterday for Martinique. Took passage on a trading sloop called the Welcome. Loaded half its hold with the supplies he stole from the Patriots. That's all I know, I swear. You promised. And he kept his word. Let's go. Hát igen, itt... ja. Nem tudom megmondani, hogy itt mi történt, hogy itt mi zajlott az előbb. Hogy miért lőttek indokolatlanul bele a hídba, vagy mit tudom én, hogy mibe. A fater elég egyébként ilyen, hát... hogy is mondjam? Hopp, tűzbe belementem az előbb. Illetve rossz irányba mentem. Oké. Aha. Na. Megmentettük a fatert. Ő is megölhetett volna bennünket egyszer, meg mi is megölhettük volna egyszer őt, úgyhogy... What are you up to? No, don't do that. There's no way of knowing what's on the other side. We do now. Church is at least a day on us. Szóval a fater elég gyakorlatias. I have a ship we can use. Meet me on the pier when you're ready. Na. Azért egy összejött.
Na, most meg bekapcsolt valami riasztó odakint, hallom. Mondjuk már le is kapcsolták. Nyitva van az ablakom, csak azért mondom. Wow! Ez már ilyen AC4-es környezetnek tűnik. I told you this was a poor heading. Church is surely days ahead of us now. Húha, gyerekek. Have some faith in the boy. He's yet to disappoint. Well, the bar's not been set very high now, has it? We are closer than you think, father. Totál elfelejtettem, hogy hogyan kell ezzel a hajó cuccal közlekedni, szóval... Oké. Most egy kicsit lelassítottunk. Direkt azért, hogy jobban tudjunk manőverezni. Oké. Jó. Maga az irány nem rossz. Hajó a láthatáron. Igen. Aye, and she's dropped anchor. Bring us in for a closer look, son. Hát azt csinálom. It seems the ship has been abandoned. Church always was a slippery little bastard. Hoppá. Tekerd a kormány. Ajjajjaj. Oké. Még pont időben nyomtam el. Megint kell az E betű, hogy lassabban tudjunk, hogy gyorsabban tudjak manőverezni. Jó. Ez így már jó. How is it you came to captain a ship, given the way you sail? Hű, nem egyszerű ezt kormányozni. Itt át tudok én menni vajon? Hát, nem tudom. Ó, basszus. Hát ez ennyi. Igen. Gondoltam. Perhaps someone with more experience should take the wheel. Speed, Connor! We need more speed! Értem én, hogy speed, de... Na, hát nem olyan egyszerű. Oké. Ez így nem rossz. Jaj, hát ez nagyon rossz így amúgy. Határozottan rossz. Nyugi, nyugi, fater, nyugi. Jó. She's passing between the cliffs, boy, and the Aquila is too big to follow. We need to go around.
Aha, kerülnünk kell. Nem veszítjük. Nyugi, nyugi. Ott utolérjük. Jó Jézusom, úgy fúj a szél, mint a szar. Rossz irányból. Aha, gondoltam, hogy lőni fog ránk. Church is using the ambush as cover. Take him before he escapes. Send that bastard to the seafloor. Tehát a kísérőket kell előbb. No, I need his ship afloat. The cargo must be saved. Ja, várjál csak. Ja, így kell lőni, jó? Valami nagy baromságot csinálok amúgy. Na, nem érdekel most ez, hagyjál. Focus on our true target. You should have listened to me. He's nearly away. Igen. Okay. Francba. Ja, mondjuk nem ezt a hajót kéne lőni, hanem a kicsiket. Mindjárt meg lesz. A rohadt életbe, hát... Oké. Nem érdekel. Pusztítsd le a sorhajó árbócát. Az a baj, hogy tudnom kéne, hogy rendeljem hozzá, vagy hogy mihez rendeljem hozzá. Aha, hát ez így jó szar volt. Na ez az. Túl messze van. Majd most. Nem látok semmi életerőt, hogy mennyit kéne még lőnöm bele, vagy mit tudom én. Ez nagy nulla volt. Aha, hát gondoltam, hogy ez lesz, igen. Kérdés az, hogy hol mentett.
Ezt most nem mondod komolyan. Hát ez remek, ez nagyon jó, tényleg. Church is using the ambush as cover. Take him before he escapes. Send that bastard to the seafloor. Az volt egy. No, I need his ship afloat. The cargo must be saved. Ez volt 2. Itt jön még 2. Ez mi a szar volt? Jó. Do not let Church escape. Focus on our true target. Okay. You should have listened to me. Tehát az erre a láncos akármire kéne váltani, igen. Az a baj, nem vagyunk elég közel hozzá. Továbbra se. Bár talán most igen. Hát ez jó szar volt. Hát ez is. Basszus. Na most. Ez az. Szuper. Na. Jó van, azért összejön. Az igen? Azt nevezem. Secure the ship! Hook us in! Bring her close! To arms! To arms! Man the swivels! Cover from the quarter deck! Secure the aft line! Tie off the bow! Azért itt van hangulat. I need to get below deck. Who knows what madness my father intends. Francba. Na igen, még van egy tiszt itt a fedélzeten.
Jó. What has Church done with the cargo? Lehet, hogy felrobbantják az egész hajót, és az egész egy nagy csapda volt? Nem tudok futni. Úgyhogy csak sétálok itt. Clever. Some of them anyway. I'll give you credit for that. And for the quietude with which you pulled it off. We had a dream, Benjamin! A dream... Enough! We came here for a reason. Different reasons, it seems. Where are the supplies you stole? Go to hell. Anyát. I ask again. Where are the supplies? On the island yonder. Awaiting pickup. But you've no right to it. It isn't yours. No, not mine. Those supplies are meant for men and women who believe in something bigger than themselves. Who fight and die that one day they might be free from tyranny such as yours. Are these the same men and women who fight with muskets forged from British steel? Who bind their wounds with bandages sewn by British hands? How convenient for them. We do the work. They reap the rewards. You spin a story to excuse your crimes. As though you're the innocent one and they the thieves. It's all a matter of perspective. There is no single path through life that's right and fair and does no harm. Do you truly think the Crown has no cause? No right to feel betrayed? You should know better than this. Dedicated as you are to fighting Templars, who themselves see their work as just. Think on that the next time you insist your work alone befits the greater good. Your enemy would beg to differ, and would not be without cause. Hát, ebbe egyébként van valami. Zawanios gina, nektiahne de gantu tidogaske. You did well. His passing was a boon for us both. Come on. I expect you'll want my help retrieving everything from the island. Na. Egy újabb főküldivel kevesebb. 9-es szekvencia teljesítve. És most jön a 10-es akkor. Ha jól értem. I have been reunited with my father, but I do not yet know if this bodes well or ill. Our goals are aligned, at least so far as independence is concerned. But he continues to defend Charles Lee, the man who murdered my mother and burned my village. Still, he makes a point about Washington and those who back him. I hear much talk of freedom and equality, but it seems one must be a landed white man to benefit. What of someone like me, or Surrey? What role for us in this new world? Is my father right then? There is so much I must consider and so little time in which to do it.
Welcome back. And how was Martinique? Achilles, I owe you an apology. Hát amúgy igen. It was wrong of me to say the things I did. Your words were harsh, Connor, but there was also truth there. Huh. I failed the order, allowed the Templars to take control. But now their hold is weakened, which makes me believe there's a chance for peace. Imagine what might be accomplished if we were to unite. Why the change of heart? Where is this coming from? You've met your father, haven't you? I do not claim to trust the man or even like him. But I would be remiss to ignore this opportunity. Hatham may listen, but will he understand? And even if he does, will he agree? Even he must admit that we can achieve more together than we do alone. I assume you're off to find him. Yes. I ride for New York to see what might be done. Hát, tegyük ezt. Na, hát akkor most megint megyünk gyors utazás 1000-rel mindenféle irányba. Most hát kíváncsi lennék, hogy lesz egyébként vége ennek a sztorinak. Hogy végül is sikerül-e szót érteni ezzel a faterrel, vagy sem. Mert akkor viszont ki kell nyírni. Akkor viszont nincs mese. Itt a ló, de nem hiszem, hogy hasznát veszem. Szerencsére itt van a gyors utazás. És hát ez egy effektívebb megoldás. Mint a paci. Na. Tudom, itt is lenne egy szinkronizálási pont, de nem érdekel. Nem érdekel. Megyünk szépen tovább. Hogy itt már New Yorkba is vagyunk akkor. Értem. Jó. Na, akkor megyünk tovább a főküldibe. Továbbra is. Persze rengeteg mindent lehetne csinálni a játékon belül, de valahogy most fontosabbnak érzem azt, hogy a főküldivel foglalkozzunk, mert na, igazából mit tagadjam? Az a cél, hogy minél hamarabb végezzünk ezzel a résszel. És utána jöhet a Black Flag. Itt a fater. We need to know what the Loyalists are planning if we're to put an end to this. I've tried, but the soldiers themselves are told nothing now, only to await orders from above. Keep digging. Come find me when you have something worth sharing. We're so close to victory. A few more well-placed attacks and we'll be able to put an end to the civil war and be rid of the crown. What do you intend? Well, nothing at the moment, since we're completely in the dark. I thought the Templars had eyes and ears everywhere. Oh, we did. Until you started cutting them off. Your contact said orders from above. It tells us exactly what we need to do. Track down the Loyalist commanders. Akkor csak nekem van itt eszem? Vagy mi a szar?
Faternak úgy tűnik fűrészpor van az agya helyén, vagy nem tudom. Engedd el! Na. Ez mi? Jó, megyünk tovább. És ezeknek a katonabácsiknak ez itt fel se tűnik, hogy itt van két kérdéses alak. Most a fater mi a szart csinál amúgy? Na. Oké. Lássuk. Miféle tanácskozás lesz itt? Have you considered the proposal? I'm unconvinced. To reinforce them would leave New York exposed. It's hard enough maintaining order with our current numbers. Cut in half. Yet if we do not join with them, they risk defeat. And then what? Well, they should have come by sea. Well, they're talking in circles. We'll learn nothing watching as we are. Then what do you propose we do? March in there and demand answers? Well, yes. Ambush! Ambush. Connor? Little help here? Leave the commanders alive, Connor. We can interrogate them. Gyerekek, nem látom, mi történik. Öld meg a testőröket. Oké. Na, veled mi van, barátocskám? Az komoly. Oké, ez megvan. És most? We'll bring them back to my quarters at Fort George and see what secrets they might share. Az megszökött. Really? Well, you'd best get after him then. You go. I will watch the prisoners. No, you do it. Why me? Because I said so. Now go. És most megint el kell akkor kapni ezt a bácsit, vagy mit? Ki megszökött. Azt mondja, help! Anyátokat már! Aha, tehát az őrház előtt kéne elkapni ezt a bácsit. Mindjárt megvan. Ez az. Jó. Oké. Move. Go to hell. I said move.
Wait. I'll tell you anything you want. Anything, only don't make We just have some questions for you. Cross that threshold and I'm a dead man. There you are, Connor. I was worried you might have gotten lost. Hát nem. Come along, then. Most... Menjél már te! Ekkora luftot lökni. Nem is úgy néz ki, mint a tisztek amúgy, akit kísérek. Legalábbis nem úgy néz ki, ahogy eddig kinéztek a tisztek. Menj már te! Ezt a fegyvert érdekesen tartom egyébként. Mindenre célzok vele, csak erre a baromra nem. Na most kivételesen kb. Jó irányba tartom. Na. Mi jön itt? What are the British planning? To march from Philadelphia. That city's finished. New York's the key. They'll double our numbers, push back the rebels. When do they begin? 2 days from now. June 18th. I must warn Washington. You see? That wasn't so very difficult now, was it? I've told you everything. Now let me go. Of course. Kinyírja. Én gondoltam. The other two said the same. It must be true. You killed him. You killed all of them. Why? They'd have warned the loyalists. You could have held him until the fight was done. What? And waste precious time and money on their care? Mondom, elég gyakorlati a safatár. I'll meet you at Valley Forge. Most tulajdonképpen egyébként a fatárnak a parancsait követjük. Tehát így nem tudom, mi lesz ebből. Aha. Itt van egy... Ó, van itt... Nagyon jó, van itt egy gyors utazási pontunk. Pont a helyszínre, szinte pont a helyszínre fogunk tudni menni. Az miért van, hogy ennyire be vannak rám rágva ezek az őrök? Amúgy. Nem vágom. Ja, most a határvidékre kell akkor nekem mennem. Azt hittem, hogy városon belül kell maradnom, de nem. Nem tudom. Nem érdekel a ló. Ha? Hát. De érdekel a ló. Sajnos. Sajnos érdekel a ló. Biztos nem érdekel az erőd. Ne haragudjál. Nem érdekel. Nem érdekelnek. Már meg is húzták a vészharangot, meg mit tudom én. Holott nem is érdekel. Ez a fölösleges energiabefektetés, amit itt csinálnak miattam. Nem érdekel az erőd, tényleg. Úgyhogy ennyi volt.
Ja, most nem havazik, úgyhogy... bátran közlekedhetünk. Akár torony iránt is. Már ameddig tudunk. Aha. Igen, itt. Itt kezd kevés lenni a lónak a... teherbírása. Az ilyen nagyon meredek területeken oda nem nagyon tud felmenni a... nem nagyon lehet felmenni a lóval. Itt a templom. Ide jöttünk, itt találkoztunk először a faterral. Nagyon-nagyon mondja a magáét a pacink. Közben nem igazán látok semmit. Majdnem csak. És mindenbe elakadok, mert nem látok semmit. Ez ilyen ördögi kör. Na, visszaérünk ide a Washingtonhoz. Így van. Ja nem, ez a fater, aki most itt van. Oda a bizalom. You seem to think I favor him, but my enemy is a notion, not a nation. It is wrong to compel obedience, whether to the British crown or the Templar cross. And I hope in time the loyalists will see this too, for they are also victims. You oppose tyranny, injustice. These are just symptoms. Their true cause is human weakness. Why do you think I keep on trying to show you the error of your way? You have said much, yes, but you have shown me nothing. Then we'll have to remedy that then, won't we? Sir. Hello, Connor. What brings you here? The British have recalled their men in Philadelphia. They march for New York. Very well. I'll move our forces to Monmouth. If we can rout them, we'll have finally turned the tide. And what's this? Private correspondence. Oh, of course it is. Would you like to know what it says, Connor? It seems your good friend here has just ordered an attack on your village. Although attack might be putting it mildly. Well, tell him, Commander. Hoppa. We've been receiving reports of Allied natives working with the British. I've asked my men to put a stop to it. By burning their villages and salting the land, by calling for their extermination, according to this letter. Not the first time either. Tell them what you did 14 years ago. That was another time. The 7 Years' War. So now you see what happens to this great man when under duress. He makes excuses, displaces blame, does a great many things, in fact, except take responsibility. Enough! Who did what and why must wait. My people come first. Then let's be off. No. You and I are finished. Son. Do you think me so soft that by calling me son, I might change my mind? How long did you sit on this information, or am I to believe you discovered it now? My mother's blood may stain another's hands, but Charles Lee is no less a monster, and all he does by your command. A warning to you both. Choose to follow me or oppose me, and I will kill you. Az komoly. Hát jó. Megint semmit nem látok, de tényleg semmit, úgyhogy
Ugye gammát állítani még mindig nem lehet a játékban, úgyhogy nagyon jó. Na jó. Ne érintsd a földet, anyádat! Itt lóval is át tudtam volna jönni, basszus. Na mindegy. A fenébe. Hát ez eddig nagyon jól megy. Mondom. Az a baj, nem erre kéne mennünk. Ott van egy, azt látom. Lóval könnyebb lenne amúgy. Ez volt egy. Ott vannak többen is. Jézus Mária! Erről nem volt szó. Tudom, menj közelebb a célponthoz, azt csinálom. Ezek lóval vannak? Basszus. Én nem lóval vagyok. Itt rontottam el ezt a dolgot szerintem amúgy. Ez volt egy. Oké. Lesz itt még. Már csak egy. Már csak egynek kell lennie. Errefelé. Ott van. Jó. Az a baj, hogy az lóval van. Büdös életben nem fogom utolérni. Hát ott megy el. Ó, hát ez így nem jó. Mondjuk olyan hülye voltam, mert az előzőeknek volt lova. Ja, nem baj. Megnézzük, hogy hol mentett. Remélem, hogy a legutóbbiaknál mentett, és akkor ott fel tudok ülni az egyiknek a lovára. És akkor... Hát nem. Nem mentett. De akkor azt fogjuk tenni, hogy... Azért lóval hamarabb megjárjuk szerintem a dolgot. Ja. Jó, jó irányba jöttem, oké. Okay. Ez volt egy. Ne menj el, paci, hát hova mész te? Ez olyan hülye amúgy, de tényleg. Miért akar elmenni? Meg ilyet?
Közben nappalodik egy kicsit. Ez nem rossz. Amúgy. Mert legalább többet látok. De az se lenne rossz, ha nem akadna el minden lószarba ez a ló. Menj már! Olyanokba akad el, hogy megőrülök. Jó, vissza egy lóra. Ja, és ez volt az, amit nem tudtam elkapni, mert ugye nem lóval voltam. Most meg lesz. Menj már! Az Isten áldjon meg, tényleg. Az komoly. I should make sure the village is safe. Oké. Most menni kell a kis falunkba. Belefele. Na, itt is vagyunk. Remek. Bocs. Radun hagedun. Zashewe nekti ohnujera. Wakanu dunyu huedogatiga oya lungwe ayazenesege. Unka giga oya lungwe. De ohne gujes Charles Lee. Luana tukwa yasagoya donhawe kano dogu dano dohkara ni hadi. Nahoda? Ka numwe ni honenu. Wa de sagodi dashtana tini hadi ayun kiyun hunjahwa. Ja, jahtet karihwayeri. Ona dera di desatni kuhare. Ja kontat desatu huntoni negiga ne ayaguaderio. Onak tias chagane. De domzom da kedaste. Hát? Egy ló nem ártana. Szerintem. Amelyikkel jöttem, az pont megtenni. Nincs itt ló. Na mindegy. Ő van a legközelebb. Tulajdonképpen ez is lefegyverzés. Szerintem. Oké. Itt a következő. Oké. Ajjaj.
Az a baj, hogy az ott... Ez itt el fog jutni. Jó. Még a másikat. Jaj, ne vegyetek észre, ti. Hallod? Ne vegyetek észre, jó? Köszönöm. Jó. Oké. Dunhagedum, Wase Danica. Nahoda? Gwego Hakrori ne Charles Lee. But Triot de Hona the Honzonia you kia wanto. Dunuga easy, I say, what is it? A toga tigarungwe. Waharud zit is at Nigura denu. See a sudden yonder the squat Nigura gani. Nick the owner garun de. See you one who garden de. They got no scar, Giga. Connect you got new scar and see what Gwanya has in there. Square at the new stats again. Don't use that Nigura di Hunto. Don't know what doesn't want ducks out there. Nezungwe that sumba. Zadarissa. Unga Dorissa no Nazaheyum. Muszáj volt megtenni. Hát ezt én is tudom, hogy nem nyerek semmit. Charles Lee, Mountmouth, Wasat Hajib. Asagonat Dumase, Zina Holden Patriot, Renadeno Yuni. Duran Saga, Asagonasete. On Doctor Giga Moderio. Ronudio Hot Gwenum. Ungenungue da Summa. Odiatanum Statunge. Hát ennyi. Ok. Elküldtem pihenni a gyerekkori barátomat, akit kinyírtam. Csak úgy. És most mi van? Oda a bizalom. Na, nem olyan rossz az. És most merre kellene menni? Aha. Ide. Egyébként lassan kerekedik a sztori, szóval most már lassan úgy érzékelem, hogy elkezdtünk közeledni a vége felé a sztorinak szerintem. De sose biztos. Ja. Mára befejezzük szerintem. Ja, így lehet kilépni a játékból. Azért mindig megtalálom, nagy nehezem. Jó, hát nézzétek el nekem, hát nem egyszerű megtalálni a kilépést, főleg ebből a játékból. Valahogy olyan zavaró ez a menürendszer nekem. Na, köszönöm szépen azoknak, akik itt voltak és megnézték a 4. részét ennek az AC3 végigjátszásnak. És hát valószínűleg a következő rész már a sztori vége lesz, és az azt fogja jelenteni, hogy jön a Black Flag, amit már nagyon régóta várok. Illetve bízom benne, hogy ti is. Na, elmondom a menetrendet. Holnapi napon ki fog jönni a 14. fejezete a Bölcsek kövének. Igazából erre a hétre sajnos más tervem nincsen, mert hát nem úgy alakultak a dolgok. Történetesen már pénteken nem is leszek
itthon. Hát igen, és egész hétvégén nem is leszek itthon, úgyhogy hát ez így alakult sajnos. Szóval még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, és majd találkozunk egy következő streamben, ami minden bizonnyal a jövő heti lesz. A jövő hét keddi, igen. És utána már nagyon bízom benne, hogy visszatérhetnek a péntek esti streamek is. Ja. Igen, Simko, a Black Flag, a kalózos. A 4. rész, az AC4. A híres AC4. Úgyhogy, na, további szép napot, szép éjszakát most már inkább. Sziasztok!